Szeretettel köszöntelek! A kelt tészták kedvelőinek ajánlom ezt az isteni finom, meggyes mákos babkát. Igazán remek párosítás, a tésztája pedig hihetetlenül puha. Szívből ajánlom, hogy készítsd el te is. Az összes karácsonyi süteményem elérhetőségét megtalálod a videó végén. Ha lájkolod a videót, vagy megjegyzést írsz, esetleg feliratkozol, mindegyikkel nagy örömet okozol. 125 g meleg tejbe belemorzsoltam 12 g friss élesztőt, és hozzáadtam 10 g cukrot, majd félretettem pár percre, hogy az élesztő felfusson benne. 275 g liszthez hozzáadtam 30 g cukrot, egy tojást, 40 g olvasztott vajat, egy csipet sót, és az élesztős tejet. Majd az egészet alaposan összegyúrtam. Én kézzel szeretek dagasztani, de természetesen géppel is végezhető. Amikor a tészta összeállt, letakartam, és meleg helyen 1 órán át kelesztettem. Amikor a tészta megkelt, kinyújtottam téglalap alakúra. A töltelékhez megolvasztottam 50 g vajat, hozzákevertem 100 g megylekvárt, ...50 g cukrot, és 100 g darált mákot. És rákentem a kinyújtott tésztára. Utána rászórtam a tetejére 150 g meggyet. Utána feltekertem a tésztát. Majd hosszában ketté vágtam, és a 2 szálat összetekertem úgy, hogy a vágott része legyen felül. A tésztát belehelyeztem egy vékonyan kikent és liszttel megszórt hosszúkás sütőformába. Letakartam és kelesztettem még 40 percig. Előmelegített 180 fokos sütőben 30-35 perc alatt megsütöttem. 75 g vizet felmelegítettem, és felolvasztottam benne 125 g cukrot. Amikor kivettem a kalácsot a sütőből, azonnal lekentem ezzel a cukros vízzel. Teljesen kihűlve érdemes szeletelni. Isteni finom, puha, szívből ajánlom, hogy készítsd el te is. Köszönöm, hogy megnézted a videót, kellemes ünnepi készülődést kívánok!